Sziasztok! Már megint a pincéhez kapcsolódó videó jön, már megint egy olyan gépet fogok megmutatni, amit azért szereztem be, mert a pinceépítésnek nekiálltam, és ez pedig egy ilyen betonvibrátor. Hogy egyáltalán a betonvibrátor micsoda, azt is el fogom mondani a videóban, ugyanis a pincének a zajzata az egy vastag, 25 centi vastagságú vasbeton lemez alap lesz, ugye oda is kell rengeteg beton, majd a falakat pedig 25 centi szélességű zsalukövekből, beton zsalukövekből fogom felépíteni, és azoknak a belsejét is ugye betonnal kell feltölteni, és különösen a zsaluköveknél fontos, hogy a belsejükbe jutó beton az teljesen légmentesen kitöltse a zsaluköveknek a belsejét, de hát ezt hogy tudod elérni? Hát úgy, pontosan erre való a vibrátor, hogy ezzel megrezegtetve ezt a vibrátornak ezt a végződését belenyomva a betonba, azzal megrezegtetve teljesen szét lehet oszlatni, az összes légbuborékot el lehet vele távolítani. De mivel még ugye nem tartunk ott, még csak ásom kifelé a pincének a helyét, ezért, hogy meg tudjam mutatni, meg egyébként is a zsalukőnek a belsejébe majd, amikor oda jutunk, nem tudom megmutatni, hogy ténylegesen milyen egy beton, ha csak simán bele van töltve, és milyen, ha meg van vibrálva. Ezért, hogy meg tudjam nektek mutatni, készítettem két ilyen tégla test alakú zsalut tulajdonképpen, amelyet fel fogunk tölteni betonnal. Készítek ugyanazt a betont fogjuk mind a kettőbe tölteni, az egyik nem lesz megvibrálva, a másik igen, és néhány nap múlva, amikor kibontjuk, meg fogom tudni nektek mutatni, tökéletesen látszani fog, hogy milyen az, amikor csak simán egy beton bele van töltve egy zsalukba, és milyen az, amikor a szakszerűen egy vibrátorral meg van tömörítve, mennyivel sokkal jobban kitölti magát a zsalut, vagy azt a helyet, ahova a beton be van töltve, és ez azért nagyon fontos, mert a beton szilárdságát jelentősen befolyásolja, hogy mennyi levegő, mennyi üreg van a belsejébe, nyilvánvalóan akkor a legszilárdabb, hogyha semennyi. Na, szóval ebben a videóban ez jön, az elején gyorsan nézzétek meg, hogy csináltam ezeket a dobozokat. Down the tracks, heavy load right upon my back. Smile of the ocean, just to find a girl. I got 100 miles to go before I get back to see my girl. Van egy ilyen nagy kartondoboz, amiben található maga ez a 2 méter hosszúságú, ilyen tömlőszerű valami, aminek a belsejében egy rugalmas tengely van, és itt egy ilyen hatszögletű végződés, meg itt a végén ez egy ilyen vascső-szerű végződés, aminek a belsejében van a rezgésért felelő szerkezet. Ezt majd látni fogjátok, amikor beindítom, és ennek az egésznek a meghajtásáról egy ilyen, hát tulajdonképpen egy ilyen fúrógépnek kinéző dolog gondoskodik, aminek gyakorlatilag a kimenete, a végződése, a tengelye az egy ilyen hatszög alakú tengely, így ránézésre talán egy ilyen 8-as laptávolságú hatszög, és ez egyébként egy 950 wattos egysebességes dolog, valójában csak egy működtető kapcsoló van rajta, meg itt ez a gomb, aminek ugye a benyomásával úgy marad, és akkor nem kell folyamatosan nyomva tartani a gombot, hogyha hosszabb munkát akarsz vele végezni.
Ennyi az összes kezelőszerve. Látszik, hogy szénkefés, itt alul felül is cserélhető a szénkeféje. Meg még van hozzá egy ilyen kiegészítő markolat, és a zacskójában, amiben van egy angol nyelvű használati útmutató, abban 2 darab pót szénkefét is adnak hozzá, tehát ezzel az élettartamát meg lehet hosszabbítani, hogyha amikor majd elkopik a szénkefe nagyon sok használat után. Nyilván én itt a pinceépítés alatt nem fogom annyit használni, de hogyha valaki komolyabban mondjuk egy vállalkozásba használja, akkor nyilván ez előfordul egy idő után, akkor itt van hozzá pót szénkefe. Hát ennyi. Ahogy mondtam, látod itt, ez ilyen 6 lapú, ennek a belseje, ez itt egy ilyen menetes, csavaros nagy anya, ami ide megy rá erre a menetre, és ezt a tengelyt pedig oda kell bele illeszteni annak a rugalmas tengelynek a végébe, és akkor utána ezt a menetet rácsavarni. Ilyenkor figyelni kell, ez egy alumínium öntvényből van, hogy itt a menetre megfelelően kapjon rá ez a nagy anya, mert különben félre nyírhatja. Na, és így néz ki összerakva, hogy itt teljesen rácsavartam ezt a menetet, és akkor ez úgy működik, hogy ha nyomod a gombját, akkor forgatja ezt a rugalmas tengelyt, és ott itt belül itt valamilyen excentrikus mechanizmus van, ami amikor ez a tengely benne forog, akkor ez így valahogy így jobbra-balra valami így rázkódik benne, és így tulajdonképpen így rázza ezt az egész mindenséget. Figyelj, mutatom. És akkor úgy kell használni, hogy bele dugod a betonba, és így megrezegteted, majd ezt mutatom akkor, amikor ténylegesen bent lesz a zsaluba a beton, és azáltal, hogy így rezeg benne, azáltal tulajdonképpen teljesen eloszlatja a képlékeny betont, az minden sarokba bejut, és az összes levegőbuborék kimegy benne, ezáltal lesz igazán szilárd a beton. Tehát ugyanolyan minőségű betonból nagyon eltérő szilárdságú végeredményt lehet elérni, hogyha valaki nem tömöríti, és az teljesen ilyen lukacsos lesz, hiszen ahol levegő van, ott a beton nem kapaszkodik egymásba, a cement meg a kavicsok, ott egyszerűen a beton szilárdsága nem lesz olyan, mint hogyha ténylegesen tömörítve lenne, és hogyha már rengeteget dolgozunk, akkor már ne ezen múljon, hogy aztán fele olyan szilárdságú legyen a végére a betonunk. Főleg úgy ne, hogy ez egy ilyen 20 pár ezer forintos berendezés, és akkor a teljes pinceberuházáshoz képest az biztos, hogy milliós nagyságrend lesz ennek az egésznek az anyagköltsége a végére, ahhoz képest ez már egy ilyen 23-4 ezer forint, hát ez már szinte elenyésző, és akkor meg biztos, hogy megfelelő minőségű lesz a végére a beton. Na, gyorsan megkeverem a betont ebbe a malteros ládába, hát mivel a 2 zsalúnak, amit csináltam, az ősz térfogata nagyjából olyan 21-2 liter, ezért ezt a 60 literes malteros ládát így kb. Félig raktam sóderrel, hogy biztos elég legyen. Ehhez körülbelül egy ilyen max. negyed zsák cement bőven elég lesz, és mivel most a következő éjszakákon még lehet enyhe fagy, meg amúgy is azt akarom, hogy gyorsabban megkössön, hogy minél hamarabb tudjam nektek a videóban mutatni. Teszünk hozzá egy kis ilyen Chemical Calcidur kötésgyorsítót. Ez arra is jó, hogy a beton nem fagy meg, a friss beton, -10 fokig lehet betonozni akkor, hogyha ilyen szert használ az ember. Ennek az adagolási útmutatója szerint a cement tömegszázalékában számolva ez olyan 1-3%-ot kell hozzátenni, tehát az azt jelenti, hogy 100 kg cementhez kell tenni 1-3 kg ilyen folyadékot. Ehhez a kevés cementhez egy fél deci bőven elég lesz, úgyhogy ebbe a kis pohárkába egy keveset kimérek, és ezt a keverővízhez kell adagolni, és úgy kell
aztán hozzákeverni a betonkeverés során a betonhoz. Nyilván, hogyha betonkeverőt használsz, akkor a betonkeverőbe kell a keverés során adagolni. Általánosságban, hogyha úgy adagolod a cementet, meg a sódert, hogy ugye hogy rakja az ember a betonkeverőt a lapáttal, én nekem az vált be, és az már egy meglehetősen nagy szilárdságú betont ad, hogyha 7 lapát sóter, 2 lapát cement keverési arányt használsz, ez nagyjából egy már ilyen alapozáshoz, meg nagyobb igénybevételnek kitett betonszerkezeteknek is megfelelő, tehát körülbelül ezt az arányt érdemes használni. És a keveréshez pedig ezt a keverőszárat fogom használni. Ugyanahogy egy korábbi videóban láthattátok, van már egy új fúrókalapácsom, a grafit, de a betonkeveréshez, mivel ez még úgy, ahogy működik, az ilyen mocskos munkákhoz látod már, hogy ez milyen, kapott már az élettől nagyon sokat. Ezt használom, hogy ne a másik koszolódjon. A beton szilárdságát alapvetően 3 tényező befolyásolja. Az egyik a cement mennyiség, arról már beszéltem az előbb. Hát az is fontos, hogy különböző ilyen növényi maradványok ne legyenek benne. Ez a sóder, ez itt van már majdnem egy éve, és így hát belekerült azokat mindenképpen érdemes kiszedni, mert az ilyen növényi részek aztán lebomolva ugye szintén rontják a beton szilárdságát, de ez csak egy mellékes tényező, szóval a cement mennyiség, arról az előbb beszéltem, a másik a tömörítettség, azt majd mutatni fogom, és a harmadik tényező pedig, hogy mennyire híg, mennyi vízzel van elkészítve a beton, minél hígabb, annál kevésbé tud igazán szilárd megkötött beton létrejönni, hogyha túl van hígítva a beton, túl folyós, akkor egyszerűen nem lesz olyan szilárd a végeredmény, mert az a víz a megszilárdulás ideje alatt, a benne lévő túlzott mennyiségű víz, úgymond, hát, hogy szemléletesen mondjam, távolabb tartja egymástól a cement szemcséket, és így nem tud olyan tömörre kötni a beton, ezért nem szabad túlvizezni, az a lényeg, hanem egy ilyen normálisan rakható, de nem folyékony állag az igazi, ezért én is most ilyenre kevertem, és most ezzel fogom megtölteni mind a két elkészített edényt. Hát ugye a jó munkás ember, akinek nincsen betonvibrátora, az is mit csinál? Hát annyi esze általában azért mindenkinek szokott lenni, hogy valamit azért kell kezdeni a betonnal, tehát én is ez lesz az, amit nem fogunk megvibrálni, de annyit megteszek, amit a betonozó emberek többsége megszokott, hogy hát így megszurkálom, hiszen hát akkor ezzel már ugye megvan a tömörítés, ezt hívják egyébként az építészetben, szaknyelven csömöszölésnek, amikor valamivel egy vasbeton rúddal vagy valamivel ezt megpróbálod így megszurkálni. Na most abba érdemes belegondolni, hogy a zsalukövekből készült falakat úgy szokás építeni, hogy 4 sort felépít az ember kötésben, és utána ez a 4 sor, ez durván a normál zsalukövekből kb. 1 méter magasságú falszakaszt jelent, és utána ezt a 4 sort egyszerre kell a belsejét feltölteni betonnal. Tehát itt arról beszélünk, hogy egy ilyen 10, maximum 15 centi szélességű üreg, amit ráadásul, mivel kötésbe vannak rakva a zsalukövek, ugye ilyen függőleges falak felszabdalnak, ezt 1 méter mélységig töltött fel betonnal, és ott a legalul 1 méter mélyen is teljesen tömörítettnek kellene lennie a belsejében, a fal belsejében a betonnak. Ezt nem fogod tudni úgy megcsinálni, hogy majd te mindenhova beszurkálsz egy betonvassal, vagy ilyesmi, mert egyszerűen nem tudsz odaérni mindenhova. Ezt csak úgy lehet elérni, hogyha beledugsz egy ilyen vibrátort, és ez a vibrálás, majd itt látni fogod ebbe, ez így szétterjed a
szétterjed a betonnak a belsejében, és ezáltal tulajdonképpen nem csak ott, ahova bele van dugva a vibrátor, hanem egy attól szélesebb helyen mindenfelé kifejti a tömörítő hatását. Na, szóval itt van az első adagunk, és akkor itt van ez meg, amit nem csömöszöltem, hanem egyszerűen mindjárt bele tolom a vibrátort, és akkor megmutatom, hogy mi történik. Na, hát ennyi, de azt látod, hogy mennyivel lejjebb ment a betonnak a szintje. Ez is nagyon jól mutatja, hogy mennyi levegő volt benne, mennyit tudott ténylegesen tömörödni a beton. Na, szóval túlvibrálni se szabad egyébként, mert akkor, hogyha meg túl sokat használja az ember a vibrátort, akkor meg a nagyobb méretű kövek elkezdenek így leszállni a betonnak az aljába, és akkor így szétválik a kövek mérete alapján szétválik különböző frakciókra. Ez sem előnyös a számunkra. A lényeg, hogy ez meg lett vibrálva, ezt láttad, hogy megszurkáltam, megcsömöszöltem, ahogy egyébként valaki otthon megtenné, amikor betonozik. Most ezt itt hagyjuk, és akkor egy néhány nap múlva pedig lebontom róla a zsalut, és megmutatom, hogy milyen óriási a különbség a két dolog között. ...24 óra telt el, még csak annyira szilárdult meg a beton, hogy még így körömmel is karcolható, de látod, hogy már egyáltalán nem képlékeny, tehát megszilárdult annyira, hogy le tudjam venni az egyik nagyobbik oldalt mindegyik zsalúról, és akkor meg tudjuk nézni, hogy mennyire lett tömör. Hát egyébként olyan néhány nap után szokás kizsalúzni, ilyen hidegbe érdemes, lehet akár többet, egy hetet is hagyni, és hát a beton teljes szilárdulása az ugye körülbelül egy hónap. Ahhoz most jó lesz, hogy lássuk már, hogy a tömörítésnek milyen az eredménye. Ugye hát ez volt az, amit nem tömörítettünk. Itt látszik is, hát eléggé látszik, hogy itt fölül, ahol megszurkáltam, ott egy kicsit jobb lett, de hát azért ott sem tölti ki teljesen a zsalut, meg látszik, hogy tele van ilyen apró levegőbuborékokkal, és itt alul, ahova nem ért el a kőműves kanálnak a szurkáló hatása, hát itt rendesen ilyen nagy üres levegős helyek is vannak. És hát itt pedig látszik, hogy sokkal tömörebb. Itt fönt, itt is van valamennyi ilyen levegőbuborék. Lehet, hogy egy kicsit többet kellett volna járatni benne a vibrátort, még én sem vagyok rutinos az ilyenbe, ezt még ki kell tapasztalni, de az egyértelműen látszik, hogy itt mindenhol teljesen megszűntek ezek az ilyen nagy kitöltetlen részek, és mindenhol teljesen kitöltötte a zsalut. Itt látszik, ugye ez nem volt vibrálva, hát látszik, hogy nagyon sok ilyen kitöltetlen rész van, ez ugye ugyanígy a zsalukő fal belsejében is ugyanígy előfordul, és hát ugye ott, ahol levegő van, ott ugye nem tapad, nincs mi tapadjon, ott nincs mi szilárdítson, ugye a levegő az nem okoz szilárdságot, és akkor ehhez képest itt van a másik. Látod, hogy ez teljesen kitölti a rendelkezésre álló teret, hát azért eléggé jelentős a különbség, és nyilván ez még attól is függ, hogy milyen konzisztenciájú a beton. Ugye, ahogy mondtam, nem szabad túlhigítani. Hogyha még kevésbé folyékony, földnedves betont használsz, akkor az magától meg még kevésbé akarja kitölteni a helyet, és ott ténylegesen még nagyobb szükség lehet
a vibrálásra. Na szóval láthattátok a végeredményt, meg láthattátok a gépet is, ez is a Vevortól jött, most sok mindenben sikerült velük megegyezni, hogy támogatják a pinceépítési projektet. Ez a gép is tőlük jött, ahogy mondtam, ilyen 23-24 ezer forint. Nem egy nagy tétel, hogyha az ember egy nagyobb betonozást csinál, akkor szerintem nehezen múljon, hogy milyen minőségű lesz a végeredmény. A linkjét természetesen, mint mindig, berakom most is a videó leírásába. Ott megvehető. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó, hogyha nem találkoztál még ezzel a géptípussal, illetve a betontömörítés fontosságával, akkor valószínűleg az volt, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert a pinceépítés folyik tovább, már egész jól állok az ásással. Ain't got nothing, I got nothing to lose. I keep walking. És találkozunk legközelebb. Sziasztok!